Amit most megél a magyar társadalom, az egy rendkívül fondorlatos módon előre megtervezett kirablása. Most már nem csak a magyar nemzeti vagyonunk kirablása, hanem a magyar családok kirablása is. A ma délután majd a parlament többsége elfogadja a vagyonadóról, az ingatlanadóról szóló törvényt, és ezáltal sok százezer magyar családot lehetetlen helyzetbe fog hozni, hiszen már a euró vagy svájci frank alapú hitel törlesztését sem tudja fizetni nagyon sok család. Miből fog akkor még a adózott jövedelméből egész élete, munkáját jelentő családi háza után vagyonadót fizetni? Semmiből nem fog tudni. És ebből következik majd egy idő után, hogy a magyar állam az önkormányzatokon keresztül el fogja venni a magyar emberektől a saját otthonukat. De ez a törvény megengedő, nagyon megengedő, mert meg fogja engedni, hogy egy ideig, talán 3 esztendeig nem piaci, hanem egy szociális irányelvek alapján megszabott bérleti díjat fizessen majd a saját lakásában, ha ott akar tovább maradni, és majd 3 év eltelte után ez a bérleti díj, ez piaci alapú bérleti díjjá fog átalakulni. A nemzeti vagyonnak, a termelői vagyon közgazdászok szerint becsülten 20%-a. Tehát csak 20%-a. A lakásvagyon viszont 40%-a. Tehát kétszerese. Tehát nagyobb üzlet, és azért hajtanak rá, mert ez zsírosabb zsákmány, mint a termelői vagyon. 2-szer olyan értékű. Hát nem véletlenül, makacsul ráhajtanak, és erőltetik, és keresztülverik, mert ezzel lehet a lakosságot még kirabolni. Simon Peres segített nekünk ebben, amikor egy olyan megfogalmazást tett, amely legalábbis gyanakvásra ad okot. ארץ קטנה כמונו, זה מדהים. ואני רואה שאנחנו קונים את מנהטן, וקונים את הונגריה, וקונים את רומניה, וקונים את פולין. אז אין בעיות לנו, אני מבין שהכישרונות והקשרים והתנופה מגיעה כמעט לכל מקום. וזה באמת מעניין. מעניין מפני שאנחנו ארץ קטנה, בסך הכל. וכנראה שקשה לנו מאוד יהיה להיות ארץ תעשייתית. פשוט אין לנו מספיק שוק מקומי גדול. Nemzetbiztonsági kérdés, önvédelmi kérdés az, hogy ennek a folyamatnak vessünk véget. Minden alkotmányos eszköz megengedett, hogy ezt a folyamatot megállítsuk, és meg is kell, hogy állítsuk itt a Kárpát-medencében. A végső megoldás azt jelenti, ismételten, ami már régi, több ezer éves cél, az állam megsemmisítése, és a magyarság, mint a történelemben létező nép, kultúra, hagyomány, küldetés megszüntetése, felszámolása. Ennek egyik eszköze a vagyonától való megfosztás, amely ugye elindul már a 70-es, 80-as években, megindítja, előkészíti a privatizációt, egy olyan fajta vagyonátcsoportosítást, amelynek a lényege az, hogy a korábbi törvénytelen oligarchia magának megszerzi azt, amit eddig is uralt, mint állami vagyon, illetve átjátsza a megbízóinak, akik most már nem a keleti oldalról jönnek csak, hanem a nyugati oldalról is. Ennek következtében egyrészt az államot eladósítják, vagyonától megfosztják, másrészt a magánosokat is kirabolják, és ennek az utolsó fázisánál tartunk, hogy a magántulajdonban lévő földeket megszerzik, illetve az ingatlan vagyon, lakásvagyont is meg akarják szerezni. Nekem meggyőződésem, hogy a jelenlegi kormány, meg az előző, a Gyurcsány kormány, a Medgyessy kormány tulajdonképpen megbízást teljesítenek. Ők helytartók, nekik vannak gazdáik, és a gazdáik utasítását ők maximálisan végre akarják, és nagyon úgy tűnik, ha csak a magyar nemzet nem tér végre észhez, akkor nagyon úgy tűnik, hogy végre is fogják hajtani. Én bízom abban, hogy elkövetkezik rövidesen az az idő,
amikor az egész magyarság azt fogja mondani, hogy eddig és ne tovább, állj. És sokszor vitatkozom jogászokkal azon. Nekem szent meggyőződésem, hogy ezeket a bűnöket, amelyeket a magyar nemzet ellen, a magyarság ellen elkövettek, ezeket nem vihetik el szárazon. Mint említettem, önmaguknak kreálják a törvényeket azért, hogy az aljas gaztetteiket törvény mögé bújva tudják elkövetni. De ez szerintem nem így működik egy normális demokráciában, hanem úgy működik, hogy aki bűnt követel, az bűnhődjön is megérte. Az pedig, hogy hány évre visszamenőleg, nincs visszamenőleg. Aki nemzet ellen követel bűncselekményt, annak nincs elévülési ideje.